Jól indult az év a méhészek számára, viszont elég korán kiderült, hogy mégsem lesz minden zökkenőmentes. Az enyhe február és március kedvezően hatott a méh családok fejlődésére, a természet pedig a szokásostól hetekkel korábban megindult. A repce és az akác már április második hetében virágzott. Ilyet több évtizedes tapasztalattal rendelkező méhészek sem láttak még. A problémát az ezt követő erős lehűlés okozta, a méhek ugyanis nem mertek kimerészkedni a virágokra, ez jelentősen visszavetette a nektárhordást. Ugye mi kell ahhoz, hogy méztermelés legyen? Megfelelő méhcsalád, annak a kor összetételeinek is olyannak kell lenni, hogy a belső munkások és a gyűjtőméhek aránya megfelelő legyen, mert lehet, hogy azt látjuk, hogy tele van a kaptár, de a belső munkások, akik a takarítással, a fiasítás gondozásával foglalkoznak, azok nem mennek kigyűjteni. Ebbe a méhésznek van egy kis tevékenysége, hogy bele tud avatkozni, de egy ilyen korai virágzásra igazából nem tudta felkészülni. És továbbra is az időjárást kell, hogy említsük, mert ahhoz, hogy nektárképződés legyen, megfelelő hőmérséklet vagy talajbeázottsága szükséges, megfelelő növénykultúra nagy mennyiségben, megfelelő hőmérséklet, és ez mind-mind egy azonos időben. A lehűlés egyúttal azt is eredményezte, hogy az akácvirág megfázott, most pedig az a helyzet, hogy a virágok egyik része már le is hult, másik része pedig még ki sem nyílt. Az időjárás pedig még mindig messze van az ideálistól, így továbbra is mérsékelt nektárhordást tapasztalnak a méhészek. Nekünk az lenne a tökéletes, 18 fokon kezdődik a nektárképződés, ez folyamatosan lenne a 18, vagy a 18 fok. Reggel minél hamarabb 18 fok legyen, és ne égető nap, hanem meg ne szél, hanem egy 25-27 fokos hőmérséklet. Hát reggelente ébredünk a 7-12 fokra, vagyis amire elkezdődik a nektárképződés délután, vagy dél körül járunk szinte, onnantól indul a nektárképződés. Ami azt még nagy mértékben befolyásolja a szél. Az elmúlt másfél hétben minden reggel, vagy minden dél előttünk azzal megy el, hogy 20-30 kilométeres szél, és akár 40-60 kilométeres széllökések. Ami indul nektárképződés a virágokba, azt is a szél kiszárítja, úgyhogy a méhek csak keresik a nektárt, vagy vontatottan tudják hordani. Van hordás, nem mondhatjuk, hogy nincs egyáltalán, de nem olyan, amilyennek lennie kellene. A méhészek legfeljebb közepes termésben bizakodnak, fagykár ugyanis nem keletkezett a virágokban. A következő napok azonban sorsdöntőek lehetnek a méztermelést illetően. Enyhe, szélcsendes és esőmentes időjárásra van szükség az átlagos mézmennyiség előállításához.